nagyon sokszor butának gondoltak, vagy nevettek rajtam, és simán ez elvette az önbizalmamat. Majd amikor gimnáziumba felvettek, illetve egy művészeti gimnáziumba, akkor ott megjött az önbizalmam, mert akkor már így jó úton voltam, ott már becsülték ugye azt, amit én tudok. Egy figyelemzavaros, hiperaktív gyerek, az baromi idegesítő lehetett így visszagondolva, hogy ők próbálják elmondani az órát megtartani, és én nem vagyok ott, és nem lehet. És mit csináltál óra közben? Hát beszélgettem másokkal például. És tudod, miért tök durva, hogy te vagy a hatodik vendég, most nem tudom, hogy fogom vágni, hanyadik leszel majd az adásban, de hogy a hatodik interjú, és itt ült hat eddig tök fantasztikus nő, halálosan jó életúttal, döntésekkel, mélységekkel, magasságokkal, és senki nem mer magáról büszkén vagy nem, hogy ilyen hangosan, vagy úgy kijelent, hogy figyelj, annyira, annyira menő volt, mert megcsináltam ezt a kiállítást. Igen, amúgy én ezt így gondolom. Mármint, hogy én nagyon büszke vagyok magamra ezek miatt a dolgok. De kimondani meg már tök nehéz. Emlékszel arra, hogy mit vártál tőled a világ, és te végül hogyan döntöttél? Mikor törtél ki, és hogyan a rátszabott keretből? Mik voltak azok a sorsfordító pillanatok, életesemények, amik meghatározták a későbbi személyiségedet, az emberi kapcsolataidat, a jövődet? És hogyan léptél tovább, miben léptél tovább? Olyan női történetek következnek, amiknek apró darabjai egy szabad ember teljes portréját rajzolják ki, a cipőink keresztül. Ez a Kirakós. A Kirakósban a játszótársam Vágó Réka lesz, aki Magyarország legismertebb női cipőtervezője. Ez egy igen erős önkifejezési eszköz, hogyha valaki ilyen hangsúlyos lábbeliket választ igen, magának. Igen, abszolút. Ha nem tudnám, hogy ki ő, akkor is azt gondolnám, hogy egy művészember. Hát akkor kedves Réka, tekintsük át az állványt még egyszer. Korosztály? Teljesen kortalan, mert nagyon nem, vagy örök fiatal, szóval nem tudom, egy kicsit ilyen nehéz dolgom van, mert ez nagyon tini, de közben mégsem, mert nem tudom. Tehát, hogy ez egy ilyen örök fiatal, de lélekben biztos egy örök fiatal, és nem a kor számít, az biztos, hogy egy nagyon, tehát hogy ezek statement cipők, ez egyértelmű, ez a vastag talp, a bakancsfazonú magas sarkú, ez a nőies vagyok, de mégis kemény, mégis egy nagyon frankó csaj vagyok, és valószínűleg ez nem egy póz, hanem ez tényleg ebből a valakiből jön, mert hogyha három ennyire összefüggő, koherensen összerakott cipő választást látunk, de közben mindegyik más egy kicsit, akkor itt ezt így nagyon, nagyon ismeri magát, meg nagyon, nagyon megmutatja magát. Tehát ez a bakancsfazon, ez a klasszik, tehát amikor én fiatal voltam, gimis voltam azt hiszem, amikor iszonyatosan menő volt ez a Martens, ez az acélbetétes, meg a Jetta, meg minden, igen, bakancs. És akkor tudom, hogy akkor már nem csak a punkok hordták, mint a 70-es években, hanem azok, akik kicsit olyan punknak akartak tűni, tehát hogy a bakancsosok voltak azok, akik vagy ezek a kőkemény rockerek, kockásink, sörözni megyünk, tényleg a fejünket rázzuk a pokolgépre, meg a nem tudom mire, annyira ki vagyunk művelve heavy metalban, hogy ezt mind tudom mondani, hazai felhozatalból, hanem az is, aki egy kicsit ilyen punk, ilyen alteres volt az én időmben. És szerintem, meg a rosszasággal is összekötötték, tehát, hogy volt igen, ők voltak azok, akik a balhéba belemenős. Igen, akik nem feltétlenül voltak azok egyébként. Igen. Tehát az én osztályomban is. Galamblákű vadócok. Gimiben volt egy csomó olyan lány, aki alapvetően nem is volt ilyen kőkemény csaj, csak valamit ezzel úgy elrejtett, meg kompenzált, és akkor az neki egy ilyen mencsvár volt ez a bakancsos inges sztori, mert nem ők voltak azok, akikhez először mentél, hogy szia, dumcsizunk. Tehát ők nem ezek igen. A típusú emberek voltak. Szóval, hogy aki egy ilyen bakancsot fölvesz, az egy kicsit hozza ezeket a konnotációkat, hogy akkor pánkos, heavy metálos, kemény, de ettől még lehet, hogy egy tök laza csaj, meg tök lágy, meg tök nyitott, csak hogy megvannak ezek a szimbólumok, mert a cipő az egy nagyon erős szimbólum, és akár annak használjuk, akár nem. Van, aki tudatosan használja, van, aki tök ösztönből nyúl azokhoz a modellekhez, amik benő komfortosan érzi magát, és az másnak lehet egy jelentés. Igen. Hogyha egy ilyen csajnak, nőnek, hölgynek, ki tudja még, terveznél esküvői cipőt, akkor mernél... Valószínűleg ezt csinálnám meg fehérben, gyöngyökkel. Mernél finomságokat bele, mindent? Mernél tűsarkút egy olyan karakterű nőhöz, aki amúgy a hétköznapokban ilyet hord? Ugye, ezek nagyon kontrasztos cipők.
Persze, hát ebben ezekben is van, hát ez a cipő is. Tök szép a fazonja magas sarkunak, megvan az íve, tehát hogy ez egy nagyon jól összerakott cipő, mert az a kontraszt adja a keménységét, ami benne van. Szépen kidolgozott részletek, tehát hogy ez egy nagyon jól összerakott cipő, és ebben is benne van a finomság. Oké, van egy brutál vastag talp, de fel van osztva csíkokra, ettől nem érzed olyan magasnak, miközben mégis magas, itt csillám, itt bársony, tehát hogy benne van az a játék, ami miatt ezt nem érzed egy ilyen durung csótánytaposónak, amit már emlegettünk párszor. A báfáló cipő. Igen, hanem mégis, tehát ez egy csajcipőnek néz ki, miközben egy tök vagány. Te hordtál ilyeneket amúgy? Hát pont azon gondolkodtam, hogy ezt nagyon szívesen hordnám. Tehát, hogy ez a magas sarkú bakan, ez nagyon sajnos hetes, úgyhogy nem fogom tudni lenyúlni a műsor után. Picike lám. Bakancsom soha nem volt, tehát én soha nem voltam bakancsos. Nekem volt sportcipőm, meg amikor konverzem volt, akkor az, ugye akkor én nem voltak ilyen magas talpú konverzek, ezek most ilyen tök menők. Konverzem volt, az is extrém mintás volt. Magas sarkú csizmából volt olyanom, ami ilyen vastagabb talpú, kicsit ilyen erősebb, és én is olyankor veszem föl, amikor mondjuk egy finomabb kis ruhát veszek föl, és akkor közben akarok egy ilyen, megint ezzel jövök, ez a fesztivál feeling, amikor ilyen hippinek érzem magam, a magam módján persze, de hogy egy ilyen szebb ruhával fölveszek egy olyan kis boka csizmát, aminek egy vastagabb talpa van, akkor ez egy ilyen tehenészlány feeling, de a jó értelembe véve, amikor így berakod a fülest, és csak hallgatod a zenét, és süt a nap. Másképp viselkedsz? Meg másképp viselkednek a nők, ha egy ilyenbe indulnak el, meg mondjuk, ha egy tűsarkúba? Más lesz az attitűd, más lesz a kisugárzás nyilván, de vajon így a hanglejtés, a helyzetekbe való beleállás, az formálódik a szerint, hogy mi van a lábadon? Hát az biztos, hogy tök más attitűddel meg habitussal indulsz el, hogyha egy magas sarkúba mész, vagy ha egy ilyenbe. Máshogy állnak hozzád is, hogyha magas sarkúba vagy egy ilyenbe. Tökre el tudom képzelni, hogy például ebben a cipőben elsőre senki nem vesz téged komolyan, mert hogy ez egy ilyen funky cipő. De hogy ha egyébként tudjuk, hogy ez a hölgy ilyet is fölvesz, akkor én nem lennék annak a helyébe, akinek beszól, vagy aki beszól neki, miközben ez a cipő van, mert valószínűleg ki fog állni magáért. Az, hogy mennyire változik meg, tehát én magamon érzem, hogy megváltozik az egész viselkedés, amikor magas sarkúba vagyok, de azt énekesektől tudom, akiknek készítettem cipőt, hogy egyébként tényleg megváltozik a súlypontod, és hogy volt olyan énekesnő, aki mondta, hogy nagyon tetszik neki ez a platformos magas sarkú, biztos nagyon kényelmes, de ebben nem tud énekelni, mert annyira máshova kerül a súlypontja, és annyira máshogy veszi a levegőt, és az egész test tartása megváltozik, hogy ez neki nem lesz jó az énekléshez. Tehát, hogy tök el tudom képzelni, hogy ez ilyen formán is érdekes lehet, vagy például a zenészeknél, hogy mondjuk valaki hangszeren játszik, és nem ülve, hanem állva, és akkor fontos, hogy milyen lábbeli van rajtad pont ezekért a dolgokért. Amúgy szerintem pont ebben a konkrét esetben is lehet, hogy ez ráhúzható több másik esetre is. Itt a cipők azok egyfajta protektorok, tehát, hogy egyáltalán nem... Szerintem nem olyan emberről van szó, aki mindig minden pillanatban és életének korai szakaszában, amikor mondjuk ezeket hordta, kimert volna állni magáért, sőt, lehet, hogy még most is sok helyzetben ebben bizonytalan vagy félve teszi, viszont simán felveszi ezt, kézleni, igen, és hogy... azt gondolja mindenki róla, amit te mondtál, hogy ó, én ennek és a nőnek akkor nem, inkább. Ezt simán lehet, nem provokálom. Simán lehet. Mondom, tehát akik az én kortársaim közül gimiben ezeket hordták, ők az osztálytársaimnál lehetett tudni, hogy náluk ez egy védelmi eszköz. De hát a legtöbbször az agresszió mögött igazából félelem van. Tehát amikor azt látjuk, hogy srácok kopaszra nyírt fejjel, ilyenekbe mászkálnak, akkor tudjuk, hogy a mögött sokkal több félelem van, mint bátorság. És egyébként ez sokszor az van, hogy a düh mögött is az a mozgató erő, hogy inkább vagyok dühös, mint gyenge, mert akkor az egy szintre hoz azzal, akivel szemben a dühöm van, és akkor nem kiabálok gyenge kisgyerekként, hanem erősen így dühösen oda mondom a véleményemet, és akkor azzal egyfajta erőt demonstrálok. Szerintem ő sokszor volt dühös az életében, de szerintem a dühe az nem kifelé fordult, hanem sokkal inkább befelé, ennek meg is lett a következménye. Egy nagyon izgalmas személyiségről van szó, elképesztően színes, elképesztően sok rétege van,
olyan érzékeny, hogy amikor én őt megismertem, akkor így legszívesebben így babusgattam volna, hogy ne félj, nem lesz semmi baj. Nagyon fiatal volt, ja, nagyon, kíváncsi vagyok, nagyon fiatal volt, amikor megismertem, mert hogy nagyon fiatalon került egyébként de a kamera elé. Igen, akkor ő valószínűleg ő ilyen fiatal is maradt. Ő egy örök fiatal, egy ilyen, szerintem nagyon... egyébként, mert sok-sok éve a köztudatban van. Sosem engedtem meg, hogy mások határozzanak meg. És sosem fogom azt mondani, amit elvárnak. Szeressenek vagy utáljanak, csak legyintek lazán. Egy igazi úttörő olyan, mint én vagyok, mint te vagy. A Mumén végzett fotográfia szakon 2015-ben, majd 2016-ban a média design szakot is elvégezte. Ma már ő a Sony hivatalos fotokreátora Magyarországon. Szakdolgozatának címe igen beszédes. Az őszinteség fontossága a szubjektum dizájnban. Önmaga felvállalása, az érzéseinek a kommunikálása talán soha nem esett nehezére, még akkor sem, ha ezek törékenyé tették. Az viszont, ahogyan a világ reagált rá, sokszor volt nehéz. A saját út megtalálása így nem volt egy egyenes menet. A kirakós mai vendége Gombos Cintia. Jön! Jön! Hát így már értek minden! Hát rád nem tippeltem, sajnos. Mondjuk ahhoz képest, ez... Igen. Ez egy más. Amúgy mondok valamit, ebből van egy fekete is, csak nem akartam még egy fekete cipőt hozni. Ja. Meg ebből van kék is, meg mindenféle szín. Fehér. Mert azért ez eléggé erőteljes, tehát hogy nem a feketének egy szolid árnyalata, még véletlenül sem. A művészi lelkedénet, hogy érzi magát ebben a millióben? Nagyon tetszik nekem. Nagyon? Nagyon-nagyon. Már rögtön elkezdett pörögni az agyom, hogy fú, vajon lehetne itt csinálni valamit? Meg lehet veletek beszélni, hogy ide jöhessek valamit. Fotózni esetleg a tapétákat, meg fotózni. A képeket. De mennyire nőttél fel ilyen, ennyire ilyen ingergazdag környezetben, ami művészetileg is, akkor lehet, hogy ezt nem tekintették annak, csak ennyi évtáblatából mondjuk rá, mert ár azt, hogy na ez a művészet. De te környezeted mennyire volt inspiráló gyerekkorodban? Nem ilyen volt. Anyukámnak elég ilyen letisztult stílusa volt, szóval azt kell, hogy mondjam, hogy az én környezetemhez képest egy szép házban nőttem fel, és nem volt benne így, tehát nem volt gicses például, amit én egyébként imádok, úgyhogy nem is tudom, hogy honnan jött ez az óriási vonzalmam a gicses dolgok felé. Mennyire voltál te önmegvalósító, kitárulkozó, amikor még pici voltál? Olyan, mint amilyennek most látunk téged? Fú, hát ez egy nagyon nehéz kérdés. Hát nagyon kisgyerek, nem tudom, hogy ez válasz-e a kérdést, de nagyon picike korom óta tudom, hogy mit szeretnék csinálni, hogy én vagy fotós, vagy operatőr szeretnék lenni, szóval ez már egészen ilyen pár éves koromban így kiderült, meg nagyon vonzódtam nyilván mindenhez, ami az önkifejezéssel kapcsolatban, nagyon sokat rajzoltam. Amikor megtanultam olvasni, akkor elkezdtem nagyon sokat olvasni, és annak ellenére, hogy voltak ilyen tanulási nehézségeim, de olvastam sokat, és mindig őszintén tudtam egyébként kommunikálni a szüleimmel is, szóval én azt gondolom, hogy egy eléggé ilyen transzparens kislány voltam, vagyis már kislánykoromban is az voltam. És próbáltam egyébként kifejezni magamat folyamatosan, mert amikor már ilyen, nem is tudom, 6-7 éves voltam, már videókameráztam. Mondjuk egy nagyon szerencsés helyzetben vagyok, hogy a családom megengedhette magának, hogy volt otthon videókameránk. Majd utána, mivel a szüleim jól felismerték, hogy vannak ezek a dolgok nálam, ezért nagyon hamar kaptam digitális fényképezőgépet, még ilyen 1 megapixeles gépet, mert az még akkor egy óriási dolog volt. És nem tudom, 8 évesen meg már polaroid géppel fotóztam. Szóval, hogy így megvolt ez az önkifejezési vágy, és az eszközök is megvoltak hozzá. A tanulási nehézség az miben nyilvánult meg? Mivel voltak problémáid? Hát az első osztályban kiderült, hogy diszlexiám van, meg minden, ami dísz, emellett figyelemzavar és hiperaktivitás zavar. És de most 32 éves vagy, tehát ez akkor 6-7 évesen derült ki, jó sok évvel ezelőtt, akkor már tudták erről, hogy ez micsoda? Igen. És tudták, akkor te nagyon jó környezetben voltál, mert néha még a mai napig is előbb bélyegzik meg a gyereket, mint hogy ezzel foglalkozzanak. Igen, egy aránylag erős általános iskolába jártam ráadásul.
és anyukám meg nagyon figyelt rám, tehát ez egy óriási szerencse, és ő elvitt mindenféle ilyen képességfejlesztőbe, ahol foglalkoztak ezekkel a disz problémáimmal, és nem tudom, betűtévesztő voltam, akkor nagyon sok éven át gyakoroltam azt is, hogy ne tévesztem össze betűket, hozzáteszem, a mai napig összekeverem őket sajnos. Szóval, hogy anya tök sok energiát ölt abba, hogy ő hitt bennem, és én meg akartam, szóval a felmentéseimet sem használtam fel, hanem próbáltam lépést tartani a többiekkel. Egy ennyi disszel küzdő kislány hogy találja meg a helyét a közegében, az iskolában? Nagyon szégyeltem magam. Szóval, hogy az általános iskolás éveimre az volt a jellemző, hogy egy szégyenben éltem. Ugyanis emiatt én butának tartottam magamat, és mivel, hogy van egy ilyen nagyon érdekes logikám, vagy egy tök máshogy látok dolgokat, meg van egy ilyen fura humorom, ezért, ahogy ez így összetevődik, nagyon sokszor butának gondoltak, vagy nevettek rajtam, és imád ez elvette az önbizalmamat. Majd amikor gimnáziumba felvettek, és egy művészeti gimnáziumba, akkor ott megjött az önbizalmam, mert akkor már így jó úton voltam, ott már becsülték ugye azt, amit én tudok, vagyis észrevették, hogy tudok valamit. Míg az általános iskola, ami aránylag nehéz volt, ott csak búgdácsoltam. A szüleid látták a te küzdelmedet? Ez látható volt a négy fal között, hogy mi történik a suliban veled? Persze, ráadásul minden nap este 6-7-ig külön tanárnál voltam, szóval nem volt az a felhőtlen gyerekkor ilyen szempontból, hogy nem játszottam a többiekkel, meg nem napközis voltam, meg ilyenek, hanem tényleg minden pillanatban volt osztva, hogy tudjak lépést tartani. De ahhoz képest egyébként, hogy ilyen nehéz volt ez a korszak, és hogy ennyire nem találtad meg a saját hangodat ebben a közegben, abból, amit én róla tudok, meg amit meséltél nekem, az derül ki, hogy egyáltalán nem próbáltál beolvadni. Tehát például nem véletlenül került ide az alsó polcra ez az acélbetétes bakancs, most nyilván máshol nem is fért volna, de hogy ugye ez volt az első olyan, amit már te választhattál. Tehát itt elérkeztél az első olyan döntéshez, amikor már az önmagadat vállalva a saját ízlésedet követted. Igen. Hogy emlékszel vissza erre a pillanatra? Hát ilyen ribavörös is lettem most, mert egyszerűen annyira boldog voltam akkor, amikor én ezt így megtaláltam. Egyébként a Marilyn Mansonhoz tudnám kötni, akit hát így 8 évesen láttam az MTV-n, és egyszerűen ledöbbentem. Nem voltam zenére érzékeny, nem is érdekelt a zene soha, és akkor ott valami történt, ami engem megragadott. Nagyon félelmetesnek találtam, nyilván egy 8 éves kislánynak ez félelmetes, de volt benne valami, tehát ez az egész összművészet, ami így áradt, így a videóklip, meg a stílusa, meg minden, ebből adódóan én teljesen hát a rajongójává váltam, és akkor álmom volt, hogy legyen egy ilyen bakancsom. Nyilván magas talpút akartam, de akkoriban nem lehetett még magas talpú bakancsot venni, nem tudom, 2000-be. És a szüleim egyébként nem is annyira örültek neki, amikor így mondtam, hogy akkor többet anya nem kell, hogy te válasz nekem ruhát, hanem mostantól én tudom, hogy mit akarok, akkor kezdjük úgy, hogy egy fekete körömlak és egy ilyen bakancs. A fekete körömlakcipőt kérted emelé a bakancs mellé, 12 éves, és a körömlakcipővel mi volt a terv, hogy azzal téveszted? Nem, körömlak. Körömlakcipő, csak na, látjátok. Igen, már a cipőbe benne voltam, tehát hogy a fekete körömlak, és ez félelmet akarták kelteni, hogy nem merjenek piszkálni, vagy mi volt az ilyesfajta önkifejezésnek a célja szerinted? Hát képzeld, hogy engem nagyon szerettek az osztálytársaim, még így is, hogy így búdácsoltam, meg hogyha nem tudom, néha így nevettek is rajtam, mert lehet, hogy már utólag visszagondolva, lehet, hogy csak az, mert vicces voltam. Csak de annyi... nem ők tartottak butácskának? Nem róluk mondtad, hogy... Tanárok tartottak. Ja, értem. Nagyon sokszor így mondták, hogy hát mindegy, csúnya dolgokat mondtak. És az osztálytársaimmal jó volt a viszonyom egyébként. Az, hogy megszégyenültem előttük, az is a tanároknak volt köszönhető sok esetben, én azt gondolom. De nem haragszom amúgy ezekre a tanárokra, mert egy figyelemzavaros, hiperaktív gyerek az baromi idegesítő lehetett így visszagondolva, hogy ők próbálják elmondani az órát megtartani, és én nem vagyok ott, és nem lehet. És mit csináltál óra közben? Hát beszélgettem másokkal például. Szóval én megértem őket utólag, hogy ez sok volt, de nyilván nekem meg olyan
hát sérelmeket okoztak, ami meg nehéz túllépnem. És ez a mai napig ott van veled, vagy ez sikerült terápiákon kidolgoznod magadból? Ez mindig ott lesz, szerintem. Hát most egy 33 évesen van annyi önbizalmam, hogy tudom, hogy nem vagyok buta, de most is ugye sok esetben a humorom, én ezt így gondolom, hogy ez a humoromnak köszönhető, hogy van egy ilyen naív attitűdöm még hozzá, és ezt így együtt az emberek hát nem tudják más polcra helyezni, csak a buta polcra. De már nem zavar annyira. De figyelj, egyébként a te karaktered az, aki nem csak az, hogy nagyon sokat változott, teljesen megváltozott az alatt a hány év, 10 év, 12 év alatt, amióta ugye a képernyőn vagy és a szemünk előtt vagy, de ugye a legnagyobb félreértések is veled kapcsolatban voltak, és mi ugye akkor ismertük meg egymást, amikor elkezdtél ebben a valóságshowban, nem is tudom, mi volt a címe, még a korábbi pároddal dolgozni, és rendszeresen jártál hozzám a munkába. Erre mondtam én a Rékának, hogy ő egy olyan karakter, akit úgy megfogtam volna, és így megöleltem volna, hogy ne törjön, ez egy semmi baj nem lesz, semmi baj nem lesz. Olyan voltam, mint egy ilyen kis védtelen madárka, de a buta jelző, az sose jutott eszembe, sokkal inkább azt éreztem, hogy a világ egyszerűen nem nyitott meg, nem ért meg, még nem akar többet látni. Tehát, hogy bőven elég nekik az a show, az a cirkusz, ami így a felszínen van. Hát nem is várhatjuk el az emberektől. Most érted, a saját életükkel, a saját családjukkal is van, akinek nehezére esik foglalkozni. Most miért pont egy médiában szereplő kislányt akarnak megérteni, szóval... Tudod, azért, mert az, hogy őt megérted, az nagyon sokat fogsz neked segíteni abban, hogy a világban körülötted zajló dolgokat másképpen lásd meg, talán megértsd, és sokkal nyugalmasabb érteni a dolgokat, mint valamitről nem tudomást venni szerintem, vagy valamit nem tudni, nem érteni, az engem mindig félelemmel tölt el. De benned volt olyan kényszer, vagy nem is kényszer, vagy egy olyan elhatározás, hogy én meg akarom dönteni a rólam kialakított képet, meg akarom változtatni azt a véleményt, ami rólam kialakult? Nem tudom. Olyan rossz a memória, hogy már nem tudom visszaidézni. De az érzésekre emlékszem, hát, mert például ehhez a konkrét, igen, egy ilyen érzéshez és mélyponthoz köthető a magas platform és a rózsaszín cipő is. Igen. Egy olyan egyetemi közegből jöttem, ahol ami igazából az önbizalmat valamilyen szinten tartotta bennem, mert... Mert a Momiról beszélünk, igen, most. Igen, a Momira jártam, és ott és mindeközben volt a tévés szereplésem, és ott nem éreztem soha, hogy megvetették volna ezt, vagy hogy rossz szemmel néznének rám, vagy az pont az sem, hogy butának tartanak, sőt, nagyon támogató tanáraim voltak, még mindig nagyon jóba vagyok velük. Úgyhogy ez most sok önbizalmat adott, csak közben így meg, szóval egy nagyon kettős életem volt ezáltal, hogy aztán meg ott volt a Blick címlap, meg ott volt az egyetemi közeg, és sokszor nem tudtam tükörbe nézni. És én nem is az emberek véleményét akartam megváltoztatni, hanem a saját véleményemet magamról, mert nem akartam olyannak látni magamat, amilyenné váltam a médiában. De közben egyébként végig ott volt az az élet, amire így vágytál, meg az, amit akartál magadból adni, megmutatni, hiszen nem hagytad abba az egyetemet. Igen. Csak valahogy ez nem... Mert hogy mégis dominánsabb volt az, ami hangosabb volt, nevezetesen az, hogy a Blick címlapján voltál, meg nem tudom, milyen olyan valóságshowban. Én azt sem értem, hogy ezt miért csináltam. Mármint persze nyilván valahol élveztem, meg tök jól kerestem, tehát álszentség lenne ezt nem bevallani, hogy figyelj, ez egy kísérletnek is, tehát most, hogy rád nézek, nyilván az a rengeteg tetoválás, az a performance, amit te vagy, az egyrészt próbálgatás, másrészt az önkifejezésnek egy nagyon erős eszköze, és akkor az akkori életszakaszodnak az volt. Tehát ez egy bizony izgalmas, igen, dolog volt, egy ilyenbe benne lenni, és a művész embereket az ilyesfajta ismeretlen kihívás mindig mozgatja, szóval, hogy én nem hibáztatnám saját magamat ezért, mert biztos, hogy nagyon sokat beépítettél, akár akaratlanul is. Na, de hogy térjünk vissza arra, hogy ez a döntési helyzet, ami
ami aztán megint egy új útra vitt téged, a szorosan köthető a középső cipőhöz, amit nem véletlenül hoztál el, hiszen ugye ez volt az a cipő, amiből kijöttél a pszichiátriáról. A pszichiátriára említetted te is, amikor beszélgettünk még korábban telefonon, és amikor emlékszem, megnéztem én is a Friderikus Sándor podcastjában a Mazzag Izabellával készült interjút, ott nézzétek meg, ha még nem láttátok, fantasztikus a lány, meg az egész beszélgetés, és bár tudom, és faktum, hogy a pszichiátria egy brutálisan kemény hely mindenkinek, tehát betegnek, ápolónak, mindenkinek, de valahogy vele kapcsolatban is az volt az érzésem, mint veled kapcsolatban, hogy ez a művész perszónádnak egy nagyon fontos része. Szóval, hogy minthogyha ott valami úgy kinyílna az olyan típusú emberekben, mint amilyenek ti vagytok, minthogyha ez így színezné a vásznat, vagy a palettát, amiből aztán így dolgozni lehet. Nyilván senki nem akar oda kerülni, tehát nem Persze. Azt mondom, hogy oda kell menni ahhoz, hogy valódi művészé váljál, mert nem erről van szó, csak hogy olyan, nem tudom, mélységeket tép föl, meg olyan színeket hoz, tudom, hogy közben a pszichiátriáról beszélek, azokban az emberekre, akik erről mesélnek, hogy utána azt érzem, hogy rengeteget tud profitálni a szakmájában belőle. Ami ott történik, amiről nyilván nem tudom, hogy mi. Igen, egyébként, amikor én bekerültem, ugye ahhoz pont a diplomamunkám előtti időszak volt, és a mesteremben a Szirdes Jánossal konzultáltam közben, mert hogy nem konzultáltam, hát aggódtak értem, hogy most egyáltalán halasztanom kell, nem fogok tudni lediplomázni, mi lesz. És ő beszélt velem ott végig, amikor bent voltam, és azt mondta, hogy csináljak videónaplót magamnak, hogy egyszerűen próbáljam az érzésemet elmondani, hogy miben vagyok, hogy aztán majd később lehet, hogy ebből lehet valamit tényleg így megtanulni, vagy nem tudom, valamire ezt így használni. Úgyhogy biztos, hogy alkotó emberként ezek a kihívások, ezek hozzáadnak a lényünkhöz, de nem szívesen gondolok rá, az az igazság. Pedig utána, amit kiléptél onnan, szimbolikusan ugye ebből a cipőből, utána rögtön megtörtént egy tök jó dolog veled az életben. Egyébként igen. Onnantól kezdve hát egy 3-4 hónapig nem tudtam el, hogy a lakás, ez hozzá tartozik, és a legeslegelső megkeresésem az a Converse-től volt, a tornacipő, és hát tényleg annyira össze voltam törve, hogy nem is hittem, hogy bárki akar velem dolgozni, és akkor megkerestek, hogy szeretnék, hogy a márkának a nagykövete legyek, és akkor megcsináltunk egy kampányt együtt, és akkor utána a következő kampányra mondták, hogy szeretnének egy fiút is mellém, hogy ne csak a női vonalat erősítsük, hanem a férfit is, hogy tudnék esetleg segíteni. Hát mondtam nekik, hogy nem, szerintem, de hogy biztos, de, és hogy gondoljam át, hogy szeretnének egy ilyen tetovált, ha lehet zenész. Ó, mondom, az Isten mentse meg az ilyenektől engem, mondom, én tényleg nekem fogalmam sincs, hogy ki lehetne az. És akkor így gondolkozgattam, és valahogy eszembe jutott a Molnár Tomi, aki ugye az Antifitness klubnak volt a frontembere, és akkoriban a jetleget csinálta, és elküldtem, hogy lehetne esetleg ő. Mi egyébként együtt nőttünk fel Újpesten, és egymás mellett, és akkor őt beválasztották a kampányban, nagyon tetszett nekik, Tomi meg nagyon hálás volt, hogy beajánlottam, és onnantól kezdve folyton randizni hívott, és ugye ezért ez a tornacipő az új életemnek a szimbóluma tulajdonképpen, mert hát akkor mi úgy így egymásba szerettünk. Hogy változtattátok meg egymást? Ha egyáltalán változtattátok? Hát nagyon megváltoztattuk egymást, de szerintem az a szép benne, hogy nem vettük észre, hogy mind a ketten változzunk, vagy tehát nem egy elvárás alapuló változás volt ez, hanem csak így egyszerűen mind a ketten változtunk, így csiszolottunk, gondolom ezt hívják úgy. Én például abban változtam nagyon sokat szerintem, hogy nem szeretek panaszkodni. Ezért is most annyira nem szeretek erről az egész múltamról már annyira beszélni, mert most nem tudom, igyekszem jelen lenni a jelenlegi életemben, és nem nyarogatni a sebeimet amiatt, ami akkor volt. Nagyon felszabadító érzés úgy szorongások nélkül élni. Nyilván vannak azért szorongások, persze, hogy vannak, de olyan fokú szorongások nélkül, amik akkor voltak. És ő pedig nagyon gondoskodó lett, állítása szerint korábban nem volt ilyen. Ő is azt a madárka metaforát használta rám, amit te is, hogy az első pillanattól kezdve meg akar óvni a világtól.
Úgyhogy igazából nekem ez meg elég jó érzés, hogy van egy ilyen védelem. Amúgy nekem egyszer nem jut eszembe a panaszkodás szó, amikor a múltadról mesélsz, hanem egy ilyen nagyon, egyfajta ilyen tök bátor felvállalása és feldolgozása annak, ami a szerves része, te életednek, a személyiségednek, az identitásodnak. Tehát ezeket a dolgokat nyilván mindenki úgy rangsorolja magába, meg azt tesz ki az asztalra, amit akar, de hogy tök jó róla beszélni, mert... Na mindegy, tehát, hogy én szeretem más embereknek a történetét meghallgatni, mert nekem elképesztően jó tanítás, megtanulás. Még nagyon sok mindenre asszociálok, ami engem körülvesz, és az nekem jó. Tehát ugye sokszor említetted azt, hogy ez a te választásod volt, és hogy bármelyik helyzetből akár ki is léphettél volna, vagy be is léphettél volna, mert az, hogy mondjuk beléptél a pszichiátriára, hogy kiléptél valamiből, ami már nem működött, az is mind egy nagyon erős, hát egy hosszú folyamatnak és egy erős döntésnek az eredménye, de az mennyire mozgatott téged, hogy mindeközben a döntéseidről mások mit gondolnak, vagy inkább az, hogy te hogyan érzed benne magadat. Mm-hmm. És majd mindjárt mondom, hogy miért kérdezem, egy negyed órával ezelőtti mondatod miért jutott csak ez eszembe nagyjából. Szerintem van az a pont az ember életében, hogy van az a mélység, amikor már nem tudsz azzal foglalkozni, hogy ki mit gondol rólad. Mm-hmm. És amikor egy olyan helyzet van, hogy neked egy kórházba be kell menned, akkor ott már nem foglalkoz. Ott nekem ott megszűnt a realitás, nekem ott volt egy ideg összeroppanásom, tehát ott már mindegy volt. Ezt most azért kérdeztem, mert amikor a cipőkről és a te életed fontos eseményeiről beszéltünk, akkor ugye ez a gyönyörű bakancs szóba került, és akkor mondtad, hogy de hát, hogy ez logózott, és nem akarsz ilyet kitenni, mert hát, hogy ez olyan hivalkodó. Mondom, szintén. Itt vagy 32 évesen, rengeteg önismereti út, meg folyamatnak a elején, végén, közepén, te magad vagy a két lábon járó művészet, önálló keresettel, egzisztenciával, karrierrel. Hát legyen még 26 ilyened, és nyugodtan hord. És még átértem a Nagyi Bari nőjének a lakásából, ez így biztos voltam, hogy erre rákérdezek, hogy ez most csak ennek szólt, vagy ez még mindig veled van? Tehát ez még mindig az a madárka, aki tizen nem tudom hány évvel ezelőtt ült a mokka kanapéján, és úgy nem tudta, hogy most a világ mit gondol róla, ő mit gondoljon magáról. Hát szerintem ez egy tök nehéz kérdés, hogy mit kommunikálunk. Szerintem amikor a táskát választok a táskával, még szigorúbb vagyok, hogy én belövök egy árkategóriát mondjuk, azért, mert nem akarok ennél drágább táskát mutogatni, vagy nem akarom, hogy fiatalokat, vagy bárkit ezzel azt éreztessem velük, hogy ők kevesek, vagy hogy, vagy hogy ennyit kell költeni ruhákra, és hát a cipőbe bátrabb vagyok, mert azt annyira nem látják az Instagramomon, szóval hogy fogalmazzam meg. Világos, hogy ez nem annyira szembetűnő, nem annyira hivalkodom, mert vagy... hiszen a lábadon van. Igen. De mit jelképez számodra ez a logózott bakancs? Hát a felnőtté válás. A megtehetem. Hát én megtehetem egyrészt, másrészt pedig, hát hogy amúgy most nem látszik ebből az interjúból, de több önbizalmam van, szerintem. Igen, most látom, hogy pont egy olyan, ezt tudom, hogy ilyen hullámzó, 5 évvel ezelőtt interjúztunk utoljára, akkor igen. Pont egy olyan nap volt, amikor egy kicsit ilyen jobb kedved volt, de ez tökre benne van a te karakteredben, hogy ma egy kicsit ilyen melankolikusabb, amikor telefonon beszéltünk, akkor pont ilyen minden, igen. Ilyen csili-vili. Meg tudom, honnan elindultunk témák. Azok rögtön rád ülepettek. Rögtön rám ülepettek, igen, és így behúztak, igen. És most értem, hogy már jövünk ki belőle, most már kell a levegő, meg minden, most már jó. Igen. Szerintem ez a cipő szimbolizálja számomra, hogy tudod, lediplomáztam, hogy volt egy egyéni kiállításom a BMC-be, akkor csináltam egy nagy anyagot, aztán nem tudom, átvettem a Pécsi József ösztöndíjamat, ilyen dolgokat szimbolizál számomra. De ezeket úgy mondod, mintha ez jó, hát ez semmi, csak úgy megemlíted, de ezek tök nagy dolgok. Ezek számomra nagyon nagy dolgok, de az nem emberek... Nem lesz róla kommunikálni hangosan, és tudod, miért tök durva, hogy te vagy a,
a hatodik vendég, most nem tudom, hogy hogy fogom vágni, hanyadik leszel majd az adásban, de hogy a hatodik interjú, és itt ült hat eddig tök fantasztikus nő, halálosan jó életúttal, döntésekkel, mélységekkel, magasságokkal, és senki nem mer magáról büszkén vagy nem, hogy ilyen hangosan, vagy úgy kijelent, hogy figyelj, annyira, annyira menő volt, mert megcsináltam ezt a kiállítást. Igen, amúgy én ezt így gondolom. Mármint, hogy én nagyon büszke vagyok magamra ezek miatt. De kimondani meg már tök nehéz. És mindenkinek nehéz volt ezt így felvállalni. Nem, csak én nekem tök könnyű ki is mondanom, csak nem akarom, hogy úgy tűnjön mások számára, hogy én szerénytelen vagyok, vagy sokat gondolok magamról. Alapvetően, hogy az ember szerintem a médiából jön, amikor tudod, egy ország, hát tudod milyen, amikor egy ország ismer, hogy mindenkinek van egy prekoncepciója rólad, és emiatt vissza, tehát hogy szerintem emiatt van az, hogy kicsit így bocsánatot kérek a létezésemért is, egyrészt azért, mert én tudom, hogy semmi, tehát hogy ez maga a tévében való szereplés, az attól nem leszel több vagy jobb ember bárkinél, tehát hogy nekem ez pont ugyanolyan, mint bármelyik másik munka egyrészt, de az emberek meg azt gondolhatják, hogy én emiatt gondolok valamit, amit amúgy nem gondolok, ami miatt büszke vagyok magamra, azok ezek miatt a dolgok miatt büszke vagyok magamra, de érdekes, mert például az Instagramomon sem kommunikálom úgy a fotóimat. Most eljutottam odáig, hogy csináltam egy külön fotós Insta oldalt, nem a saját nevemben amúgy. Nem tudom, miért választom szét ezt a kettőt, pedig most az utóbbi időben nagyon sok olyan megkeresésem is volt, akár ilyen kampány jellegűen, hogy azért kerestek meg engem, mert hogy ezzel foglalkozom, meg hogy ilyen iskolát végeztem, meg hogy pont ezt az iskolát. Szóval, hogy egyre inkább úgy látom, hogy ez így menő. De mégsem keverem össze, mert tudod, az emberek előbb rájékor egy selfie-t, mint az én ilyen konceptuális, kitalált fotómat, és akkor nem akarok azzal a kudarccal szembesülni, hogy alul értékelik azt, amit én magamban a legtöbbre. És hogyha csak a fotós oldaladon nem a te neveden teszed ki, akkor másképpen értékelik, azt látod? Nem, ott nincs elvárásom, ott nem követnek 100 000-en, tudod, ott követnek 2500-an, és nem zavar, hogyha 90 ember lájkolja, mert nincs elvárás ott. Meg azt akkor úgy érzed, hogy nem a személyiségednek szól, hanem inkább csak az alkotásodnak, az meg ugye sokkal szubjektívebb, mint amilyen te magad vagy. Lehet, hogy van benne, nem tudom, egy ilyen ismeret, tök érdekes, hogy ennyire ketté választod. Szerintem a szintediktátoros oldalról jöttek ki azok az emberek is, akik fogékonyabbak rám. Tehát attól függetlenül, hogy 100 000-en követnek, nem mindenki szeret. Például most ezzel is szembesültem, ezt én nem is gondoltam, mert annyira naív vagyok, de hogy nem tudom, mert én olyan embereket követek, akik nekem kedvesek. Most pont beszélgettem valakivel, és mondta nekem, hogy olyan pozitív meglepetés, hogy neki már, hogy amúgy egyáltalán nem kedvelt. Mondom, de hát évek óta követsz. Hát de az semmit nem jelent. És akkor jó, tényleg, végülis lehet, csak én nem szoktam így követni. Van olyan döntésed, amit utólag megbántál? A szereplésekkel kapcsolatban? Bármivel kapcsolatban, hogyha a döntésszót meghallod, amit úgy így, ha már így újra lehetne kezdeni, akkor azt mondanád, hogy ezt inkább kihagynád. Hát van egy-kettő olyan média szereplés, amit kihagynék, és amit sajnos nem tudok letöröltetni az internetről se. Semmi erkölcstelen nem csináltam, csak bohócot magamból. Van ilyen, amit letörölnék, de ilyen óriási hibát. Persze, hogyha újra ott lennék a mostani agyammal, akkor egy csomó minden tök máshogy csinálnék, de nem bánom már, hogy így történt. Meg tudod, mire gondolok mindig? Hogy jobb esetben ez az egy életem van, és meg kell élnem azt, aki vagyok, meg azt kell tennem, amit az adott helyzetben érzek, mert akkor ennek úgyis egyszer vége lesz, és akkor ott leszek, hogy hát kihagytam. Őszintén nem lennék boldogabb ember, ha kihagytam volna azt a reality show-t, amit csináltam akkor, mert az egy óriási kaland volt, és én szerintem jó, hogy így alakult. Ez most egy kicsit ilyen fura, ilyen asszociációs játék, de tök kíváncsi vagyok, hogy mi ugrik be neked, vagy hogy mire gondolsz. Hogyha így elképzeled azt, hogy mondjuk te most a saját gyereked vagy, igen, tehát a kis Szintiát nevelgeted, akkor így hogyan tud, mit tudnál neki mondani annak érdekében, vagy hogyan terelgetnéd az útját azért, hogy ő jobban szeresse magát, vagy hogy stabilabbá váljon?
hogy kevésbé legyen törékeny. Szerinted ez alkati kérdés, vagy tehát, hogy te így születtél, nem? Igen. Uh-huh. Én hiába mondott nekem bárki bármit, akkor is, amikor rosszul voltam, mert nagyon-nagyon jól felépített bázisom van, vagy hogy mondjam, szóval nagyon közel állok a családomhoz, a barátaim is, nagyon, uh-huh. nekem nagyon sok barátom van, igaz barátaim, szóval két kezemben tudnám őket csak megszámolni, mindig mondják emberek, hogy nekem csak egy-két igaz barátom van, nekem tényleg nagyon sok van, és nem tudom, ezt már 20 éve bizonyítják, hogy azok. Tehát nekem a kórházban és a pszichiátrián folyamatos fogadóórát tartottam, mert ott volt mindenki. És ezt csak azért mondom, hogy engem tényleg mindenki próbált mindig megóvni saját magamtól, de sajnos nem lehet embereken segíteni, ha emberek nem akarják, hogy segítsünk rajtuk. És hiába tanácsolnék bármit, tehát az akkori énemnek, vagy a saját, nem az akkor éneknek, hogy inkább, hogyha lenne egy saját gyerek. Na, az egy érdekes, hogyha egy olyan saját gyereket nevelnél, aki olyan lenne, mint te. Mert sokkal szigorúbbak vagyunk a felnőtt létünkkel. Ezt nekem a pszichológusom kért meg erre, hogy valaminek kapcsán, hogy oké, akkor most Csilla, akkor képzelj el, hogy mit mondana a lányának, ha ebben a helyzetben lenni neki, és azt mondaná, hogy jó van, tök mindegy, túléljük. Tehát, hogy ezt mondaná a Mimikének, hogy jól van, tök mindegy, túléljük, mondom, hülye vagy, de hogy mondanám ezt neki. Aha. Hát szó nem lehetne róla, hát ezt mondanám, és ezt csinálnám vele. Azt mondja, oké, és akkor így önmagával szemben, tehát, hogy miért nem tud olyan kedves lenni önmagával, mint ahogy rögtön ösztönösen reagálna a saját gyerekére. Hogy erre lettem volna kíváncsi. Nyilván most egy kicsit ilyenkor így az anyai gomb bekapcsolat. Igen, annyira, pont ezt akartam mondani, szintem, mert te anya vagy, tudom, te jobban ezt átérzed. Nem azt, hogy annyira abból a szempontból, nem az átérzés szempontjából, hanem hogy felnőtt, tehát anyai fejjel gondolkodván, ilyenkor mindig azt próbálom így lemeózni, hogy vajon mit lehet csinálni azért, hogy a gyereknek akkor könnyebb legyen, hogy majd később is könnyebb legyen. Uh-huh. És ezért lettem volna kíváncsi, hogy neked erre mondjuk van-e megfejtésed, vagy mondjuk erről beszélgettél-e már valahol orvossal, vagy saját magaddal, hogy hát lehetette volna másképpen nyúlni hozzád, hogy más reakcióid legyenek, vagy hogy ne ez a madárka legyél, akit mindig mindenki meg akar menteni. Nekem tökéletesek a szüleim, úgy érzem, hogy egyszerűen nem követtek el hibát, hogy amikor a terápiákon van ez, hogy ugye kutakodunk, hogy a szüleim mit rontottak el, ilyesmi, és ha el is rontottak valamit, vagy bármit, akkor sincs közük annak, hogy én ilyen lettem, de nem nagyon találom azt, hogy most mit rontottak volna el. Tehát az, hogy anyukám nagyon féltett, az egy okozat. Uh-huh. Mert hogy úgy viselkedtem, hogy el kellett kezdeni aggódni miattam. Szóval, hogy nem gondolom, hogy ők hibáztak volna, nem gondolom, hogyha máshogy viszonyulnak hozzám, akkor megúsztuk volna ezeket az éveket. Sőt, valószínűleg, hogyha keménykednek velem, akkor még nagyobb álmokfutásba kezdek. A kirakós és a kiemelkedő női történetek támogatója a Johnny Walker. A kirakósban partnerünk volt a DeLonghi.